Csütörtökön délután meghalt az apám. Gyors halála volt, fűnyíres, közben rosszul érezte magát, és egy perc múlva már halott volt. Mentők már nem tudtak segíteni rajta. Csütörtökön este voltunk a házában. Annyira szürreális volt ez a látogatás. Fél órája vitték el a testét, asztalon a pohara, az udvaron a frissen nyírt fű, amin éppen dolgozott, amikor utolérte a halál. Mint a bármelyik percben beléphetne az ajtón. Engem nem sokkolt le annyira a hír. Két napja gondolkodom az okon. Azt hiszem, hogy rájöttem. Én már elgyászoltam magamban az apámat. Az apám alkoholista volt. Kamaszkorától ivott napi szinten. Imádtam és gyűlöltem. Imádtam, mert amikor józan volt, akkor rengeteget mókáztunk, játszottunk, zenéltünk együtt. Minden évben nyaralni vitt minket. Ezek a legszebb emlékek a gyerekkoromból. A Balatonban úszkáltunk, ugráltunk. Hát olyan önfelett volt az egész. Nagyon okos, tehetséges ember volt, egy igazi ezermester. Technikai zseni, nem, zenélt is. Énekelt, gitározott, zenekarban játszott, lehetett volna mérnök, vagy híres zenész, akárki. De nem lett. Mert az alkohol elszívta az erejét, az életét. Gyűlöltem, mert féltem tőle. Féltem attól az agresszív, őrjöngő apától, aki akkor lett belőle, ha ivott. Láttam, ahogy az anyámat üti szobában. Szobába zárva hallottam a sikolyokat, menekültünk éjszaka. Én még kicsi voltam, csak arra emlékszem, hogy rettegtem. Aztán az évek múlásával már nem verekedett, nem ordított, csak ült csendben, magába roskadva és ivott. Én pedig láttam, hogy hogyan lesz belőle egy emberi roncs. A múlt évben már annyira rosszul volt, annyira beteg volt, hogy az orvos megmondta neki, hogy mostantól egy kortyot sem ihat, ha azt akarja, hogy ha akar még egy kicsit élni. És ő nem ivott. Mert félt a haláltól. De nagyon szenvedett. Karácsonykor például nem is ült oda az asztalhoz, mert láttam rajta, hogy nagyon szeretne elmenekülni. Belesüppedni az alkoholos mámorba, hogy ne kelljen gondolni semmire. Ismerem ezt az érzést. Elég jó. Nagyon sajnáltam. Sajnáltam, hogy nem találja az utat a teljes józanság felé. A felesége sajnos egyáltalán nem tudott szembenézni az apám alkoholizmusával, végig segített őt ebben a hazugságban tartani. Próbáltak úgy élni, mintha minden a legnagyobb rendben volna, még akkor is, amikor már tisztán látszott, hogy az apámnak nincs sok hátra. Én utoljára 3 hetet találkoztam vele, amikor meglátogattam a gyerekekkel. Tudtam, hogy nem iszik. De megdöbbentem. Egy vidám, mosolygós embert találtam az apám helyett, aki festette a házát, játszott, beszélgetett az unokákkal, tele volt tervekkel.
Abban a pillanatban tudtam, hogy kihozanodott. Hogy most éli meg azt a boldogságot, amit én is megtapasztaltam, amikor rájöttem, hogy szabad vagyok. A mostani hétvégére egy ilyen családi ünnepséget szervezett, ilyen összejövetelt, arra készült ilyen lázasan. Sajnálom, hogy nem mehetett tovább ezen az úton, és boldog vagyok, hogy józanul halt meg, és tiszta fejjel állhatott a teremtő elé. Köszönöm, hogy elmondhattam. Oh,